A Szárazréti Nyugdíjas Klub fürge lábak tánccsoportjának bemutatójával kezdődött a Salétrom utcai forgatag. A Németh László általános iskola előtti tér 5 éve újult meg, akkor döntötték el, hogy közösségi térré szeretnék alakítani. Ezt a célt szolgálta a negyedik alkalommal megrendezett piknik is. Családoknak, fiatalabbaknak, idősebbnek szórakozási lehetőséget kell adni, és így most már negyedik alkalommal kerül megrendezésre a Salétrom utcai piknik, és elmondhatjuk azt, hogy igény van rá, hiszen mindig érezik, hogy idén is lesz családi piknik. Természetesen idén is megrendezésre kerül, és nagyon remélem, hogy az elkövetkező években is meg tudjuk rendezni majd a Salétrom utcai pikniket. 3, 2, 1. A programhoz csatlakozott a Széna Egyesület is, egy egyedülálló kezdeményezéssel, amellyel a családok és a gyermekek védelmére hívják fel a figyelmet. Az országban immár 7. alkalommal emelték magasba a gyerekeket. A Három Királyfi, Három Királylány alapítványnak a gyerekemelés programját hoztuk mi most ebbe az évben ide. Ez már 7. alkalommal valósul meg, és az országban és a határon túlról is csatlakoztak ez az eseményhez. Tehát az a lényeg, hogy a gyerekeket, mint értéket feltüntessük, és ezt úgy próbáljuk szemléltetni, hogy aki itt van, jelen van, megfogja a gyermeket, és egyszerre felemeljük a magasba. A kicsiket és szüleiket kézműves foglalkozással és vásárral, arcfestéssel, valamint különféle bemutatókkal várták szombat délután.